Sziasztok! A nevem Hagheni, és ez itt a spanyol alapozó első videós leckéje. Azért alapozó, mert a legszükségesebb információkat gyűjtjük össze ahhoz, hogy utána akár önállóan is el tudjatok kezdeni spanyolozni. Aki pedig velem szeretné folytatni, annak szól majd a Spanyol Utazóknak kurzus, ami egy féléves online nyelvtanfolyam, korlátlan kérdésfeltevési lehetőséggel és személyes támogatással. A célja általános spanyol tudás megszerzése, utazós, érdekes és hasznos témákon keresztül. Az első, amivel készültem nektek most, az a betűk és a hangok. Remélem, hogy olyan örömmel és lelkesedéssel fogadjátok, ahogy készítettem. Úgyhogy, ha készen álltok, akkor kezdjünk is bele. Olyan szavakat próbáltam összeszedni példáknak, amiből láthatjátok, hogy egy csomó kiejtési szabályt a spanyolban már valójában ismertek is. Ételek nevei, személynevek, városok, országok nevei, ezeket mind anélkül már ismerjük, hogy tudnánk, hogy pontosan milyen sok információt is rejtenek. Szerencsére a spanyolban általában úgy ejtjük a szavakat, ahogyan írjuk. Most már csak az a kérdés, hogyha leírjuk a betűket, végül is hogyan is kell őket kiejteni. Erről fogunk ma beszélni. Az ABC egyik felét ugyanúgy, mint a magyarban, a másikban vannak kisebb-nagyobb eltérések, illetve van egy kevés extra betű a spanyolban, ami nekünk nincs, de még így is összességében kevesebb a karakter náluk, és ez jó részt annak is köszönhető, hogy nincsenek hosszú magánhangzók, hanem csak az 5 féle magánhangzó van, amit még a magyarban megspékelünk az ékezetes verziókkal is. Hogyha ékezetet láttok a spanyolban, az hangsúlyjel, úgyhogy nem változtatja meg a hangnak az ejtését vagy a hosszúságát. A hangsúly szabályostól eltérő helyére utal, vagy egyszótagú szavaknál mást jelent a szó hangsúly jellel, mint anélkül. De ez majd a következő témánk lesz, a hangsúlyozás, úgyhogy mai napon igazából nem számít nekünk az ékezet, ugyanúgy kell kiejteni a betűt, mint hogyha nem lenne rajta. Az A, az egy magyar A és A hang között helyezkedik el a spanyolban, az E pedig a magyar E és E között. Alemania, Németország, Afrika, Enrique, Estocolmo, Stockholm. Erről majd a végén mesélek nektek egy szerintem érdekes spanyolos dolgot. Az I, az U és az I, az O és az U pedig teljesen úgy működik, mint a magyarban. Inglaterra, Anglia, Itália, Olaszország. Ocho, 8, octubre, október, Uruguay, és ultima, azt jelenti utolsó. Akár csak az ultimátum szó, ezt magyarul is mondjuk, ami egy ilyen utolsó felszólítást jelent, úgyhogy innen könnyű megjegyezni. A nevét a betűnek, a spanyol nevét, azt szürkével szedtem, hogy jelezzem, hogy végül is azt nem annyira fontos megtanulni, de annyiból szerencsés, hogyha megtanuljátok, hogy a neveteket le tudjátok ezáltal könnyedén betűzni, ha valaki nem érti meg, illetve vannak olyan mozaik szavak, rövidítések, amiket úgy kell felolvasni, hogy betűnként, vagy akár, hogyha a spanyolok úgy mondják nektek, akkor megértsétek. Az 5 darab magánhangzó után nézzük a máshangzókat. Az első csapat, amit ide válogattam, ők úgy viselkednek, hogy bizonyos betűk előtt másképp kell őket kiejteni, mint a többi betű előtt. Ezek a betűk az E és az I, ami előtt a C és a G megváltoztatja az ejtését. A C, E és I előtt egy pössze S hanggá válik, ami egy 2 fogsor közé helyezett nyelvvel ejtett sz betű, vagyis hang, mint az angolban a TH. Úgyhogy se, si, cerveza, mint a sör, illetve 100. Minden más esetben, tehát A, O, U és mással hangzó előtt a C az egy K lesz. Cancún, Columbia, Cruz, keresztet jelent, de így nagybetűvel vezetéknévnek is szokták használni. Hát a C után a G a másik, amelyik E és I előtt kicsit másképp ejtendő H hangot jelent. Ez egy torokban ejtett H hang, Hi, generál, hallhattátok filmekben, tábornok, de azt is jelenti, hogy általános. Hát ugye generális végül is, ezt magyarban is mondjuk.
Gibraltar az a hely. Az egyéb betűk előtt, tehát az A, O, U és a más hangzók előtt szimplán G-t ejtünk. Galicia, ugye egy spanyol tartomány, Goya, a híres festő, guapo, guapa, jóképű, csinos férfi, guapo, vagy szép, csinos, jól kinéző nő, guapa. Gracias, köszönöm. Mi van akkor, hogyha mégiscsak E és I előtt szeretnénk K-t ejteni, de ugye erre a C nem lesz nekünk alkalmas, mert abból Th lenne, vagy pedig E és I előtt szeretnénk G-t ejteni, amire, hát ugye így a G önmagában nem alkalmas, mert akkor H és Hi lenne. Ebben az esetben jön a Q és a GU betűkapcsolat a segítségünkre. A K-t azért tettem ide, mert végül is ő is K, de ő csak idegen szavakban fordul elő, spanyolban eredetileg nem volt ez a hang. A Q viszont csak a QUE és a QUI betűkapcsolatokban fordul elő, és úgy kell ejteni, hogy ke, ki. Tehát ő jeleníti meg a K betűt az E és az I előtt. Például, mint az ételnek a neve quesadilla. Ezt biztosan ismeritek, innen könnyű lesz megjegyezni, hogy QUE-nek írjuk, de ke az ejtése. Tequila, mint az ital. Ott sem ejtjük az út, tehát a QUI az ki. Oké. A G az megmarad az E és az I előtt, de csak akkor ejtjük G-nek, hogyha U betű kerül közéjük. A GUE és a GUI-nek az ejtése gi. Tehát az út ilyenkor nem ejtjük ki. Alberge, mint a Camino mentén, az rengeteg zarándokszállás, őket hívják így. Guitarra, hát ugye a gitár. Ezekben az esetekben az út nem ejtjük, de mi van akkor, és ez egy harmadik verzió, hogyha szeretnénk mégis kiejteni az út. Ekkor, és csak is ekkor a spanyolban 2 pontot teszünk egy betű fölé, és ez az U lesz, GUE és GUE és GUI betűcsoportok ejtése GUE és GUI. Tehát az őt, csak magyarul mondjuk űnek, ők nem mondják űnek, ugyanúgy U marad. A 2 pont csak arra szolgál, hogy tudjunk róla, hogy azt az út ott ki kell ejteni az E és az I és a G között. Szóval például vergüenza, szégyen, vagy pinguino, pingvin. Ezen a képen lévő mással hangzókban az a közös, hogy picit másképp kell ejteni, picit vagy nagyon másképp, mint a magyarban. A B és a V esetén csak picit, bennük az érdekes, hogy a spanyolban egy és ugyanazt a hangot jelölik, és így például a spanyol gyerekeknek az okoz nehézséget, hogy meg kell tanulniuk, hogy melyik szót kell B-vel és V-vel írniuk, mert hogy számukra a hangzás ugyanaz. B és V közötti lágy hang, amit teljesen össze nem zárt ajkakkal ejtünk. Csak érdekességképp említeném, hogy van némi különbség, például, hogyha mondatot kezd és nincs előtte másik betű, akkor a B és a V is egy magyarosabb B-re hasonlít, illetve N és M betűk után is, egyéb esetekben pedig egy lágyabb V-re. Barcelona, Valencia. A H betűt a spanyolban nem ejtik, maga a betű neve is úgy ejtendő, hogy H. Néma a H. Hungria, Magyarország. Hola, szia. A J, azaz a J, szintén egy torokban ejtett H, mint a H és a Hi esetén. Jalapeño, a csípős paprika, vagy Julio, a férfi név, esetleg kisbetűvel a július hónap. S betű ejtése a magyar S, siesta, illetve Sevilla. Az Y spanyol neve Y, azaz görög I. Ezt egy esetben igaz is rá, hogy ő egy magyar I, méghozzá, hogyha egyedül van, és hogyha csak annyit írunk, hogy Y, az a spanyolban azt jelenti, hogy és.
tehát a kötőszó. Ebben az esetben úgy kell kiejteni, hogy i. Minden más esetben y betűt j hangnak ejtünk. Yucatán például, a híres félsziget Mexikóban. Az Z betű neve Zeta, és ejtése a szihez hasonlatos két fogsor közé helyezett nyelvvel ejtett ilyen pössze ez. Például Zaragoza. Van néhány mással hangzó, látjuk, hogy nem sok, amely extra a spanyolban. Például a CH, csének ejtjük simán, mint az ország neve, Chile, vagy akár a chili paprika. A dupla L-t, eje, jének ejtjük, Mallorca, vagy Escobar városa, Medellín. Ugye emlékszünk, hogy J már volt, az Y is. Hullámvonallal ellátott N, ennye, őt simán ennynek ejtjük, akár csak az España szóban. Végezetül a dupla R nem egy külön betű, de egy érdekes spanyol hang, erősen pergetik, de esetenként a szimpla R-rel is ez történik, például ha szó elején van Real Madrid vagy Torrente. És végre elérkeztünk azokhoz a mással hangzókhoz, amelyeket pont úgy ejtünk spanyolul is, mint magyarul. Itt is csak egy zárójeles gondolat, hogy a D-t a spanyolok olyan lágyan ejtik általában, sőt néha elharapják a szó végén, de a szó elején teljesen ugyanúgy ejtik ők is, mint mi. Dali, Francia, Londres, London egyébként. Spanyolok egyébként is szeretnek mindent lefordítani a saját nyelvükre, de ez is előfordul, mint láthatjuk, hogy tulajdonneveket is másképp mondanak. Madrid, Nicaragua, Paris, Toledo, W, doble, spanyolul is, W, Wi-Fi, csak és kizárólag idegen szavakban, vagy esetleg slangben fordul elő, szóval ő sem egy spanyol betű. Végül az X, amit ugyanúgy, mint magyarul KS-nek mondunk, esetleg, hogyha nagyon sok mással hangzó van egymás mellett, akkor dupla S-nek hangzik. Extranjero. Hoztam pár szót, ami szintén viszonylag ismert lehet, és ezért nagyon jó gyakorolni. Mondjátok ki őket, és utána én is megteszem. Az első Kuba fővárosa La Habana. Következő egy latin-amerikai ország, Honduras. Majd az öböl spanyolul Bahia. Ecuador fővárosa Quito. A híres festő Velázquez. Az autó spanyolul coche. A fánkocskák churros. Az étel neve burrito. Egyik spanyol tartomány, Extremadura. Újabb ország, Venezuela. Aztán városok nevei jönnek, Marbella, Llanes, Logroño, és egy érdekes, Gijón. Egy férfi név, Javier. A mexikói város a határen Tijuana. És kitaláljátok, melyik várost jelenti a következő? Florencia, Firenze. Majd az író Cervantes, a festő Picasso, és itt egy Bahia, azaz öböl, Acapulco. Aki szereti a focit, az már tudja is, hogy ejtjük a következőben a C betűket. El Clásico. Aztán Sevillában La Giralda. Az ország Argentina.
szigetek Galapagos. Görögországot úgy mondjuk, hogy Grécia. Picasso híres festménye, az észak-spanyol város, Guernica. A borsó úgy van spanyolul, hogy Guisantes. És 2 ország a végére, Paraguay és Belgica, Belgium. 2 érdekességet szántam a végére, legalábbis remélem, hogy nem csak nekem az, de majd figyeljétek meg, hogy a spanyolok nem szeretnek S plusz másik mással hangzóval kezdeni szavakat, még akkor is, vagy akkor sem, hogyha a nemzetközi szavakban van egy csomó, ami így kezdődik, ők mindig tesznek elé egy E-t. Saját országuk is, ugye, ami spanyol ország lenne, España. Stockholm, Estocolmo. Skandinávia, SK, nem, Eskandinávia. Speciális, különleges, especial. Stratégia, estratégia. Lépcső, vagy mondjuk skála, az náluk escalera. Szlovéniát is úgy nevezik, Szlovénia. És végül esforzar, erőltetni. Második számú érdekességnek olyan spanyol mondatokat gyűjtöttem, amelyeket a magyarban is mondunk, és városok nevei szerepelnek benne. Ne csak betűket meg szavakat lássunk ma, hanem mondatokat is, ilyen érdekesebbeket, mint amilyenek szerintem ezek. Például ver Nápoles y luego morir. Azt jelenti Nápolyt látni és meghalni. Amit ugye arra mondunk, hogy Nápoly olyan szép, hogy egyszer az életben látni kell. Úgyhogy még a spanyol beletold egy luego-t, ami azt jelenti, hogy utána. París, bien vale una misa. Párizs, bőven, vagy csak simán Párizs megér egy misét. A bien jól, vagy akár itt bőven. És végül egy kevéssé használt, de én azt olvastam, hogy csak magyarban és spanyolban van ez a verziója ennek a mondatnak. Más se perdió en Cuba. Több is veszett Kubában, amit magyarul úgy mondunk, több is veszett Mohácsnál, bár nyilván eltérő okok miatt, de mind a 2 háborús veszteségre utal. Ezzel a végére is értünk, remélem, hogy örömöteket leltétek benne, és ha van kedvetek, írjátok meg, hogy tetszette, vagy mit tennétek még bele, miről hallanátok szívesen. A jövő héten jövök a kiejtés másik fontos részével, a hangsúlyozással, és hát köszönöm a figyelmet, addig is jó pihenést, jó spanyolozást kívánok, találkozunk jövő héten, sziasztok!